Színes, bizarr, groteszk, egzotikus látványvilág, imponáló tánctudás és frenetikus humor. Úgynevezett revue operettre készülnek a Csiki Gergely Színház tagjai. A Bál a Savoyban bemutatója szilveszterkor lesz, a rendezővel Bozsik Ivettel és a főszereplőkkel Nyári Szilviával és Hüsse Csabával beszélgetünk. Ábrahám Pál leghíresebb operettjéről van szó. Üdvözöllek benneteket itt a Kapos TV stúdiójában, a Korzó magazinban. Nem pontosan szilveszterkor lesz a bemutató, mert a hivatalos bemutató január 2-án lesz, de már 30-án találkozni fogtok a közönséggel, mert akkor lesz a hivatalos főpróba. Szilveszterkor lesz egy nagy buli, egy frenetikus, humoros előadás. A célegyenesbe fordultatok. Úgy tudom, hogy ma találkoztok először a zenekarral, és ez mindig egy izgalmas dolog. A rendezőnek is, gondolom. Igen, én imádom a zenekart, és egyébként nem csak zenekar lesz, hanem ma lesz először díszlet is, úgyhogy duplán izgalmas, és találkozni fogunk a táncosokkal is sok idő után, mert a táncosok Pestről jönnek, részben olyan táncosok, akikkel már együtt dolgoztam többször, meg tanítványaim is a koreográfus szakon, tehát viszont olyan kb. Hetente egyszer tudnak próbára jönni, és ilyenkor mindig más a hangulat, amikor ők megjelennek. Volt szerencsém velük találkozni, tehát én pont akkor lestem be a próbára, amikor ők is próbáltak. Hát kiri, hogy valódi táncosokról van szó, szóval nem futlukra a társaság ezzel. Bozsik Ivett társulatáról van szó ugyanis, tehát a te társulatod alkotja a gerincet, ugyebár? Hát sajnos nem, mert a társulatom annyira elfoglalt, meg közben megy a Chicago, hogy az igazi mag, az nem tud itt lenni, viszont olyan táncosok, akikkel már többször dolgoztam együtt több produkcióban, tehát ismerik a stílusomat, és hát ahogy elmondtam, tanítványaim is vannak közöttünk. A primadonna és a Bon Vivant ül a két oldaladon. Madeleine, jól mondom a szereped nevét, egy álompár női tagja vagy. Mit éreztél, amikor megkaptad a szerepet? Hát az első utam után a Budapesten a Színművészeti Főiskola alkottatárába vezetett, ahol alig akarták nekem odaadni a darabnak a kottáját, mert olyan nagyon-nagyon régi példányt őriznek ott a kottatárban. Magyarán arra voltam kíváncsi, hogy mi az a hangterjedelem, amire itt szükség lesz. 1 órára összesen fejvesztés terhe mellett kölcsön kaptam. Elrohantam vele az énektanáromhoz, hogy Sándor, én ilyet tudok, tehát hogy én erre alkalmas leszek. És akkor mondta, hogy hát kérdezte, hogy mennyi idő van rá. Mondtam, hogy van sok, egy 3-4 év, és azt mondta, jó, akkor tudsz. De szóval, hogy örültem neki, hát nagyon megörültem az Ivettel való találkozásnak, mert mi még nem ismertük egymást, nem dolgoztunk együtt, úgyhogy nagyon... Magyarul hatalmasat kell ugranod ebben a dologban, már hang terjedelemben. Mi a legmagasabb hang, amit hát nem is tudom, mit mondott Újláb Gábor, 3 vonalas cisz, vagy nem tudom. Tehát valami Na de hát Nyári Szilvit ismeri a kaposvári közönség, és tudja, hogy nagy dolgokra képes. A Marica grófnő volt az, amikor 1 nap alatt be kellett ugranod? Nem, a Lili bárónő. A Lili bárónő. De szinte mindegy, már olyan szempontból, hogy ott is voltak az hangok. De a Lili bárónőt sokkal könnyebb volt elénekelni. Mint ezt? Igen. Tehát itt egy nagyon-nagyon fülbemászó dallamos zenéről beszélünk, de közben meg mégis olyan a hangterjedelme a szerepnek, hogy ez nehézséget okoz. De az igazi nehézség szerintem nem ez, hanem az operetteknek az a speciális szerkezete, hogy nagyon rövid prózai dialógusok állnak a rendelkezésünkre. Magyarán azt a szerepívet, amire egy operett esetében is törekednie kell a színésznek, azt sokkal rövidebb, nehezebb, rögösebb bejárni, mert néhány mondatot váltunk egymással, és jön egy újabb zene. Közben pedig mégiscsak meg kell mutatni az összes jellemvonását ezeknek az embereknek. Azt mondják az okosok, illetve valahol olvastam, hogy az operett az olyasmi műfaj, hogy akkor van jól eljátszva, hogyha amit már az ember nem tud szavakkal kifejezni, egyszer csak elkezd énekelni. És hogyha az út szépen történik meg, hogyha csak úgy jön magától folyik, akkor ott megtörténik valami. Csaba, te is csak úgy, mint Szilvi, nagyon sok mindenre használható színész vagy. Jelentős karaktereket formáltál már meg, sőt, hát beléptél abba a korba, amikor már egész estés színészként is számíthatnak rá, tehát vezető színész vagy, és ez korfüggvénye? Hát én szerintem azért kell. Tehát én szerintem az, hogy valakit egy egész este nézni kelljen, és abszolút építeni lehet rá, az bizony azért egy picit korfüggvénye is. Jó, hát nyilvánvalóan a Rómeó az nem egy ilyen szerep, de most ebben nem megyünk bele. Inkább abban, hogy énekes szerepekben is hál' Istennek kiválóan használható vagy, és a Kaposvári
Kaposvári Színház támaszkodik is rád. Volt már Bon Vivant szereped, de talán ennyire, már Egerben biztosan, meg itt is, de nem ennyire karakteresen, hogy mondjam, klasszikusan operett Bon Vivant szerep. Hát itt Kaposváron a Szépréna. Ugye a Széprénában a Párizs herceg volt, ami egy Bon Vivant szerep. Valóban nem klasszikus, mert az már inkább operai magasságokat próbált meglépni az ember. Majd eltűnik, hogy sikerült, vagy nem, akik látták. De igen, 20 évig nagyjából, vagy mondjuk 18 évig táncos komikus voltam. És most már nagyon örülök, hogy nem kell annyit táncolnom. Úgyhogy ezért jobb Bon Vivantnak lenni, mert kevesebbet táncol. Viszont igen, nehezebbek a dalok. Úgyhogy komoly hangképzésen veszek részt. Csak a nézőknek mondom, hogy ebben az előadásban a táncos komikus Sarkadi Kis János lesz, és a szubrett pedig Czene Zsófi, de ott van itt egy ilyen másik fajta szubrett is, ugye a Varga Zsuzsa, a tangolita. Hát ez inkább ilyen ellenprimadonna szerep, szokták ezt a kifejezést. Igen, hiszen ő a vetélytársad az előadásban. Igen. Ivett, ha jól tudom, és hogyha jól olvastam hozzá, akkor neked szinte az első, ha nem az első színházi élményed egészen kicsi korodban a Bála Savoyban volt. Hogy volt ez? Igen, hát én a Szolnoki Színházban nőttem fel, és keresztapám ott volt koreográfus, Mozsonyi Albert, és ő koreografálta a Bála Savoyban, amelyben emlékszem, hogy Falvai Klári volt a tangolita, és rengeteget voltam ott a próbákon, és annyira erotikus, és annyira izgalmas, és furcsa. Nem tudom, hány éves voltam, mert így a Bérces Laci elkezdett nyomozni, és 3 éves, de biztos, akkor nincsenek emlékeim, arról nem lehetnek emlékeim. A lényeg az, hogy a keresztapám most nagyon büszke, remélem el tud jönni megnézni, mert tulajdonképpen életem első operett rendezése, mert mindig azt mondom, hogy igazából nem, tehát hogy minden műfajban az embernek effektíve otthon kell lenni, mert mindenhez ugyanúgy kell hozzáállni, akár gyerekszínházhoz, akár bármit, amit csinálok, táncelőadások, műzikelek, tehát ugyanazzal a gondolattal állok neki, tehát nem teszek különbséget műfajok között, és ez mondjuk nagyon jó volt az a 3 év, amit az Operett Színházba töltöttem végzett balettnövendékként, mert tulajdonképpen az egész műfajt megismertem, akkor rengeteg operettben táncoltam. Pár hete itt vendégem volt Horváth Csaba, aki szintén koreográfusból lett rendező, illetve hát rendező koreográfus most már, sőt, hát ti szerintem együtt tanítotok az egyetemen, ugye? Hát ő a színművészet, én pedig a táncművészeti főiskolán tanítok. Na mindegy is, a lényeg az, hogy ő ugye egy tragédiát állított színpadra, ami hát nyilván egy nehezebb műfaj. Na de te, amikor nyilatkoztál arról, hogy operettet kell rendezni, én nem gondolom azt, hogy a te olvasatodban ez most jelen pillanatban egy könnyű műfaj. Nem, mert hát nem könnyűen kell hozzáállni, és nem azokkal a klisékkel, meg nem azokkal a sztereotípiákkal, amikkel az ember, tehát próbálok azért ebbe is belelopni, belecsempészni magamból is, amit lehet, tehát tulajdonképpen az egész darab a magányról szól, meg a hazugságról, tehát azért van benne táptalaj, de hát meg tulajdonképpen az egész műfaj az annyira szerintem irreális, tehát hogy ilyen nincs, tehát effektíve valamilyen szinten az abszurd színház felé is lehet közelíteni, mert tényleg ez egy tehát hogy ilyen nincs az életben, közben meg mégis van, tehát az ember sokszor találja magát ilyen furcsa szituációkban, olyan furcsa dolgok történnek vele. Pontosan. És a Kaposvári, ahogy mondod ezt az abszurditást, ugye a Kaposvári Színháznak nagy hagyománya az operettjátszás, hogy azt is már egészen korán elkezdték az Asserék, a Mohácsiék egészen máshogy játszani, mint a megszokott. Hogyha csak 2 előadás jut eszembe rögtön évtizedekkel ezelőtt az Asser János Vitéze, vagy például a Mohácsinak a most már klasszikussá vált Csárdás királynője, ami ugye mind a 2 kiverte a biztosítékot jó keményen, és mégis mennyire klasszikus és nagy ívű előadások lettek. Bocsánat, de hogy akkor ebbe a sorba hadd említsem, tehát hogy szerintem muszáj ide sorolni a Znamenák Istvánnak a Csókos asszonyát, ez így van, vagy Babarci tanár úrtól a Lili Bárónőt, és nagyon örülök, hogy ez szóba jött, hogy az operett könnyű műfaja, nem? Tehát, hogy én kitartok amellett, mert azért tényleg itt bár én magam most nem akarok senkit megbántani, operettet nézni nem szeretek, játszani, hogyha jó rendezés, jó izgalmas előadás, akkor igen, de operettet játszani szerintem nagyon-nagyon nehéz. Pont azért, mert tényleg, tehát, hogy egyrészt színészi feladat, másrészt a zenei követelményeknek megfelelni, és ez, amit említettem, hogy tehát egy olyan hosszú előkészítő munka van,
például nálam is abban, hogy december 30-án én ezekkel a dalokkal merjek egyáltalán kiállni. Tehát, hogy ez Szilvi, hadd erősítsen meg, amennyire én ismerem a te énektudásodat, merjél! És ezt én meg ezt tényleg, hogy hát én nem szeretek így dicsérni, ezt most már tudják rólam, de tényleg fantasztikusak mindketten, úgyhogy szerintem a Faragó Bélát említsük mindenképpen. Hát bizony, nagy nevek vannak. Volt egy találkozás a zenekarra, mert volt egy zenekaros ülőpróbánk, és csodálatos zenekart rakott össze Faragó Béla, és nagyon, nagyon szépen szól az egész. Nagyon-nagyon fontos alkotó része nyilván van az operettnek maga a zenekar, akik ott ülnek az árokban, és a Faragó Béla neve garancia erre. És még egy nevet ne felejtsünk el, mondhatnánk még sokat, de például a Pap Csaba. Igen, pont akartam mondani, asszisztens, igen. De hát tulajdonképpen ő csinálja a steppeket. És hát ő tulajdonképpen egy step világbajnokról beszélünk, aki a legendás Ének az esőbennek volt a főszereplője, a Krisz Lacival, és akkor én még fiatal lányként, aztán utána sokat mondjuk dolgoztunk együtt, sőt még a táncművészeti főiskolán, és voltam egy ideig a tanára is, bár nem kellett őt tanítani, de volt egy ilyen helyzet, és hát tényleg, szóval itt komoly step-táncok vannak, mert ez egy revű operett, amelynek a kelléke például az egyik a step-tánc. És hát a Csaba nagyon sokat dolgozik a színészekkel, hogy jól tudjanak steppelni. Ti most kanyarodtatok be a célegyenesbe, ugye 2 héten belül lesz az első találkozás a közönséggel, de hát azért csak, hogy tudják a nézők, ez hosszú-hosszú próba, hetek előzték meg, és valóban a táncokkal, és még a karmesteri szobákban az énekekkel kezdődik minden. Csaba, te mit fogsz tenni? Te fogsz steppelni? Hát, igen. Állítólag igen. Nem, fogok. Úgy teszek, mint aki fog, igen. Nem az van, hogy a Zene Zsófi nagyon sokat fog, és ő nagyon, nagyon ügyes, mi meg kevesebbet. Volt itt, kimaradt egy operett a szórásba, itt azért mondtunk sokat, egyébként az Ascher Luxemburg grófja is még ebben a sorban van mindenféleképpen. De van egy Ábrahám Pál operett, ami szintén kimaradt, és valami elképesztő sikerre ment a 80-as évek végén, a 3-1 a szerelem javára. És szerintem van egy csomó dal, vagy nem csomó, de 1-2 biztos, ami abban is benne van, meg ebben is. Én legalábbis hallottam egyszer, csak lenyomoztam, mert kiszűrődnek ugye a hangok. Na most annak az előadásnak valami elképesztő sikere volt. Én egyébként úgy gondolkodom is mindig, hogy talán elő kéne venni, mert már olyan régen volt, hogy már lehetne, és hát legalább akkor a sikert kívánok nektek is. Köszönjük szépen. Én köszönöm, hogy itt voltatok.